Köszöntöm Önöket, a Tápió Plusz magazin május 1-i adását látják. Magazinunk tartalmából. Úri testület ülésének összefoglalóját követően a Sűsápon rendezett boxgáláról, a kókai madárgyűrűzésről láthatnak összefoglalót. Műsorunk második részében belekóstolhatunk az üvegfúvás szépségébe, majd egy könyvbemutató is műsorra kerül. Tartsanak velünk! Tájékoztatta az április 5-i képviselőtestületi ülésről. Miután Úri község képviselőtestülettel a napirendi pontokkal egyetértett, egyhangulag 7 igen szavazattal, ellenszavazat nélkül elfogadta Haraszti Imre két ülés közötti intézkedésekről szóló tájékoztatóját. A DigiTV elkezdte a munkálatokat a településen, a kábeleket húzzák, folyamatosan haladnak a szakemberek. A hulladékszállítás ügyében folynak a tárgyalások az ökovízzel. Elkészültek a házszámtáblák, melyek kiosztásra kerülnek az ingatlan tulajdonosoknak. Garanciális bejárás volt az elkészült csatornahálózaton. A bejárásról készült jegyzőkönyvet minden képviselő megkapta. A település pályázott az óvoda teljes tetőfelújítására, napkollektorok felszerelésére, valamint egy új tornaszoba kialakítására, a fűtés korszerűsítésére, a burkolat cseréjére és festésre. A tálalókonyha és a főzőkonyha berendezéseinek eszközeinek felújítására. Az iskola tető felújítására, napkollektorokkal történő felszerelésére. A Művelődési Ház fűtésének felújítására és szintén napkollektorokkal történő felszerelésre. A testület elfogadta a Monori Tűzoltó Parancsnokság 2015. évi tűzvédelmi tevékenységéről szóló beszámolóját. Megtárgyalta és egyetértette az Úri Gazda Kft. 2016. évi koncepciójával. Jóváhagyta a 2016. évi közbeszerzési tervet. Döntött a civil szervezetek 2016. évi támogatásáról, így a Tápiómenti Tömegsport Alapítványt az Úri Libaterelő Teljesítménytúra és Terepfutókupa megszervezésére 150 000, az Úri Bűnmegelőzési Polgárőr Egyesületet 280 000, az Úri Községi Sportkört 430 000, az Úri Községi Őszi Rózsa Nyugdíjas Klubot 280 000, az Értékteremtő és Faluszépítő Egyesületet 50 000, és a Hagyományőrzés Értékmentő Egyesületet 310 000 forint, összesen 1 500 000 forint pályázati támogatásba részesíti. A Rákóczi úton lévő patakmeder burkolat helyreállítására Viszmajor pályázatot nyújt be, melyre a 10%-os önerőt 3 975 100 forint összeget biztosítja a 2016. évi költségvetés terhére. Elfogadta az Úri Községért Közalapítvány alapító okiratának módosítását. Döntött a Tápió vidéki naturpark létrehozásának szándékáról. A naturpark névhasználati cím adományozásához szükséges megalapozó szakmai háttértanulmány elkészítésével és a naturpark képviseletére koordinálására a Tápió vidéki természeti értékeért közalapítványt bízza meg. Úgy döntött, hogy a TESZED önkéntesen a Tiszta Magyarországért elnevezésű programhoz ebben az évben is csatlakozik az iskolások, az óvodások, a civil szervezetek és az önkormányzat részvételével. Hozzájárul a mezőrség részére 4 darab vadkamera és 1 darab eseményt rögzítő kamera beszerzéséhez, melyre 300 000 forint összeget biztosít a tartalék alapból. Létrehozza az Úri Települési Értéktár Bizottságot. Tagjai Harasztiné Antalic Piroska, Hornyák János, Soltiné Szabó Marian, Olá László, Szabó Imréné, Szikszai Istvánné és Szörfi Józsefné lesznek. Elfogadta a Települési Értéktár megalakításával és működésével kapcsolatos eljárási szabályokra vonatkozó működési szabályzatot. És végül úgy döntött, hogy megbízza a Lackó Team Kft-t, a Széchenyi utca, a Petőfi utca, az Adi utca, az Akácifa út helyreállításával. A munka elvégzésére 6 millió forint összeget biztosít a 2016. évi költségvetés terhére. Sűsápon április 16-án a Digisport közvetítést adott a Móra Ferenc Általános Iskola Szöllős Nyaralói Tagiskolájának sportcsarnokából. A ringben több mérkőzést láthattak a helyszínen megjelent érdeklődők, szurkolók.
A televízió este 10 órakor élőben közvetítette a helyszínről. Stábunk a Sűsápi Lázár Alexandra mérkőzését követte figyelemmel. Alexandra világbajnoki címet szerzett ezen az estén, gratulálunk hozzá! A Digi Sport által közvetített profi ökölvívó gála lesz ma megrendezve Sűsápon. Gyakorlatilag a főmérkőzések között helyet kap két WBC junior nemzetközi címmérkőzés. Én azt gondolom az egyiket helyi illetőségű Lázár Alexandra fogja vívni, tehát én azt gondolom, hogy a település szorít neki. Én azt gondolom, hogy ezek lesznek a legütősebb mérkőzések, de fellép Bogdán Zsolt Golyó, Nemes Apáti Norbert, Szabó Akillesz, Micskó Sándor párosítás, remek gála lesz. Az egy nagy dolog, hogy sikerült ezt a mai napot itt létrehozni. Miért pont itt, miért pont Sűsáp, és miért pont azok öklöznek ma, akik bekerülnek a ringbe? Lázár Alexandra, mivel sűsápi illetőségű versenyző, ezért azt gondoltuk, hogy van egy olyan lehetőségünk, hogy most az ő otthonába ellátogasson ez a produkció. Ehhez kellett természetesen a város pozitív hozzáállása, tehát a polgármester úr, nagyon-nagyon sok mindenben támogatott és a segítségünkre volt, és azt gondolom, hogy nélkülük nem is tudott volna létrejönni ez a produkció. Viszont így én azt gondolom, hogy ritka esemény, hogy egy boxolónak, egy profi boxolónak a saját közönsége helyszínen tud szurkolni, tehát az otthonába visszük a mérkőzés, ezért ritka dolog, de ennek most mi nagyon örülünk, hogy sikerült. Mekkora pozitívumot tud adni az öklözőnek az, hogy itthon van, és mondjuk egy ekkora közönség előtt tud ringbe szállni? Biztos, hogy motivált lesz, extra motivált lesz a versenyző ettől, tehát ő ezt megbecsüli, hogy a saját hazájában, tehát a szülővárosában képes megmutatni, hogy mi az, amit tud, amiért éveken át dolgozott. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy túl motivált állapotban lesznek a versenyzők, de kifejezetten Alexandra biztos. Az igaz, hogy ez egy egyedüli alkalom, ez a mai, de vártok ettől esetleg újabb öklözőket, akik kedvet kapnak ehhez a sporthoz? Hát, hogyha nem is a helyszínről feltétlenül, de azt gondolom, hogy az ökölvívás, mint sportág népszerűsítésében nagy szerepet játszik az, hogy televízió előtt széles tömegek ismerhetik meg, és láthatják, és szurkolhatnak magyar versenyzőknek a képernyő előtt. Biztos vagyok benne, hogy ez mindig kedvet csinál a fiataloknak, hogy az utánpótlás elinduljon. Azt szokták mondani, hogyha valaki eljut egy pontra, hogy megszervez egy mondjuk egy ekkora rendezvényt, annak a fejébe, amikor már elkészült, már a következő ott ketyeg. A te fejedbe ketyege valami, mi lesz a következő? Május 7-én és 8-án tervezünk további gálákat szervezni Budapesten, Csepelen, illetve Alexandrának tervezünk a nyár folyamán még egy mérkőzést, remélem, hogy sikerül, ennek még pontosabb dátuma nem ismert. Polgármester úr, ismét egy sportos rendezvény itt Sűsápon, Digi élő közvetítése lesz. Mit jelent ez a településnek? Hát nagy kihívás minden esetre, azt kell mondanom, ugyanis az, hogy a Digisport élőben közvetít innen, az technikai feltételeknek a megteremtését jelentette elsősorban kihívás oldalról, de túl vagyunk rajta, minden készen van ahhoz, hogy a program kezdődjön. Miben kérték az önkormányzat segítségét? Amiben a segítségünket kérték, azt lényegében azt gondolom, hogy mindent biztosítottunk. Az egyik ilyen volt, hogy ingyenesen biztosítsuk ezt a helyszínt. A másik a szükséges elektromos lekötéseket, azokat mi vállaltuk magunkra, annak a költségét és annak az ügyintézését. Ez is a rendelkezéssel, illetve van néhány olyan vendég, akik távolabbról érkeztek, és nekik szállás, étkezés biztosításában nyújtunk még segítséget. Ennyit kértek, ezt mind vállaltuk és biztosítottuk. Sportos a település, pár nap múlva sűsápi futónap, de nem csak a futónap lesz a tavasz folyamán. Mit kap a település lakossága, aki a sport iránt érdeklődik? Igen, valóban egy sportos tavasz előtt, illetve már a közepén tartunk. Tehát most ez a rendezvény ugye ökölvívásról szól, hamarosan a sűsápi városi futónap május 7-én. Május végén lesz a tápjómenti maraton, amelynek most éppen nem tudom, hogy a befutója vagy a startja lesz Sűsápon, de talán a befutója ugye az évről évre váltakozik. Illetve június 11-ére tervezünk egy városi sportnapot, és ennek keretében szeretném majd átadni a Malom utcában az új sportöltözőt, ami ugye a futballpálya mellett található.
A Malom utcában a pálya ugye a tavalyi év folyamán megkapta az új világítást. Talán előző évben, vagy előző két évben műfüves pálya is született itt a településen. Folyamatos a bővülés. Igen, hát a műfüves pálya az már egy három, lehet, hogy már négy évre visszatekintő dolog. Itt tavaly a világítás korszerűsítést, gyakorlatilag egy új világítást építettünk, inkább így fogalmazhatnék a Malom utcai sportpályán. És még nincs vége, mert épül egy automata öntözőrendszer is szintén a Malom utcai sportpályán, illetve lelátó építését is tervezi, úgy tudom, a Gyerekfoci Egyesület, ugyanis hát ezek mind TAO támogatásból, a Magyar Labdarúgó Szövetség támogatásával tudnak megvalósulni. Ugye két sportszervezetünk, a Súlysepi Gyerekfoci és a Súlysepi Sportegyesület tud ezekhez a sportszervezetekhez pályázni, pontosabban a Magyar Labdarúgó Szövetséghez pályázni, és a küszöbön van ezeknek a megvalósítása. És hát ami ettől még attraktívabb és még nagyobb dolog, és azzal kezdtem, hogy itt viszonylag szűkösen vagyunk ebben a csarnokban, Súlysepnek nincs egy szabványos méretű sportcsarnoka, ezt most orvosolni szeretnénk, és a Magyar Kézilabda Szövetséghez nyújtunk be április végén egy pályázatot, a tervek már készülnek, és bízom benne, hogy minden rendelkezésre fog állni április utolsó napjaiban, hogy a pályázat bemenjen. Egy éve boxolsz, és már világbajnoki mérkőzés lesz itt a ringben látható. Nem gyors ez egy kicsit? Lehet gyors, sokan azt mondják, de én pár pillanat most ezt nem érzem gyorsnak, ezt a mérkőzést. Ez most úgy gondolom, hogy a szintemnek talán mondhatom úgy, hogy megfelelő. Nem gondoltunk olyanba belevágni az edzőmmel, ami a képességeimnek a határait súrolja. Hogy jön ez majd ki, hiszen egy vérre menő küzdelmet kell vívni, és mégis csapattársal szemben. Össze lehet ezt így egyeztetni? Csapattárs is, és a barátnőm is, úgyhogy elég nehéz, de vagyunk annyira intelligensek, és annyira a sportrajongásunk annyira kötött, hogy félre tudjuk tenni ezt. A box ki lett kiáltva egy igazi férfias sportnak, és mégis ugyan nem szeretett, ha azt mondom, de egy törékeny nőtől olyan furcsán hangzik ez. Mennyire való ez a hölgyeknek, a nőknek? Sokan mondják, hogy férfias, de a fiúk is balettoznak, ha ezt vesszük. Nem gondolnám férfiasnak. A lányok, aki lány ezt a sportot választja, annak céljai vannak vele. Míg a fiúk többsége az apukájuk unszulására, vagy valamilyen is épp azért ragadnak le egy szinten. Nem feltétlenül egyből azt választja egy lány, hogy ő box karriert fog folytatni önvédelemből, bármiből választhatja. És hogyha annyira meg tud ragadni, tényleg magával visz. Jelent-e számotokra ez valami pluszt, hogy tévékamerák előtt, viszonylag nagy közönség előtt kell a mai csatát megvívni? Egyáltalán nem érzek frusztrálást iránta, mivel hosszúra nyúlik már a sportkarrierem, nem ez az első eset, hogy nagy közönség előtt tévé és a többi. Feltétlenül jó, hogy felveszi a tévé és lead minket utána a tévében, ez segíti a sportkarrierünket is, úgyhogy teljesen pozitív. Itt vannak szüleid is. Ki az, aki jobban támogat ebben a sportban, apukád vagy anyukád? Mind a ketten ugyanannyira. Nagyon sportcentrikus a családom, úgyhogy teljesen apai anyait beleadnak. Ne adj Isten, egyszer valamikor valami komolyabb sérülés érne a boxból adódóan, abba hagynád? Nem tervezem. Ugye a focit is abba kellett hagynom, itt most nem számítok ilyen sérülésre, persze ezt lekopogom, de valamit találok, valami megoldást, olyan, hogy abba hagyjam, nem lesz. A piros sorokba érkezik Lázár Alexandra Zugatos!
piros sorokban Kollé Kleopátra! Kleopátra rekordja 6 50-eség és 0 döntetlen. Budapesti, nagyon fiatal, 19 esztendős, 165 cm magas. Megküzdött már az EBU övéért, és birtokolja a UBO világbajnoki övét is. Az ötletartására a sportszerű küzdelet ügyelő. Utasítása elfigyelte. Úszorás és kezdődés Lázár Alexandra és Tolai Kleopátra világbajnoki mérkőzése következik. Köszönöm!
most egy kicsit elkörött a mécses. Megérkezett hozzánk a település polgármestere, Bolinka László. Aki mindkét bőnek egy-egy virágcsokorral kedveskedik. Mind a ketten nagyon-nagyon meg is értelmük ezt. Polgármester úr, köszönjük! Az MME Kókai csoportjának munkájáról már több ízben tudósítottunk. Most megismerhetik a CEST-t, amely egy Európa szerte folyó tudományos program, mely az adott élőhelyen méri fel a fészkelő madarak állományát, illetve az állomány változását. A madárvédők a 14 hálóból álló mintegy 130 méter hosszú hálósort a Kókai vadászház melletti erdőben állították fel. Sajnos a szaporodáshoz szükségük van nekik a fehérjére, és ilyenkor a odúkat átvizsgálják, és a benne lakó madarakat azokat éjszaka elkapják, mivel éjszakai állatok, tehát a kotló széncénegét megfogják a fészkén és megölik. Körülbelül a másfélszerese a mogyorós pelének. Fekete állarca van, ilyen zolló állarca van neki. Egy fokozottan védett pelefajunk. Legközelebb hozzánk a Gödöllői dombságba fordul elő, mint a múltkor is, amikor beszéltünk róla a peletúrán. Tehát az elterjedésének a határa tőlünk még eddig nem vettük észre, hogy előfordult volna. És nagyon jelentős szerepe van annak, hogy idáig el tudott jutni, hogy például itt a felső tápió patakot egy nagyon szép galéria erdő kíséri, egészen a Isaszektől és idáig. Amentén tudott így van terjedni. Aha. Tehát nagy szerepük van az ilyen ökológiai folyosóknak, az ilyen fajoknak a terjedésében. A mai napon hol vagyunk? A Kókai vadászháznál, a hátunk mögött a Kókai várakpusztai rész. Itt most már 13. éve végezik ezt az állandó helyi madárgyűrűzést. Ez egy kutatási program, egy adatgyűjtés, hogy az élőhelynek a faj összetétele hogy változik. Tehát mennyiségben is nézzük, hogy egy-egy madárfajnak az állománya hogy alakul, illetve a madárfajoknak a száma hogy alakul. Nagy mennyiséget nem lehet fogni ebben az időszakban. Fészkelési időben vagyunk, a gyűrűzési idő is be van korlátozva, tehát a reggeli napfelkeltétől 12 óráig lehet gyűrűzést végezni. Ilyenkor ugye a madarak tojáson ülnek, fiókákat etetnek, tehát nekünk se félünk, hogy zavarjuk a természetrendjét, tehát csinálják a dolgokat a madarak úgy, ahogy az természetben megszokott. És amikor már a fióka nevelés is véget ért, akkor viszont nézzük, hogy a költés mennyire eredményes, hogy egy-egy fajnak a fiókájából milyen számban tudunk visszafogni, mennyire volt eredményes az évi költésük. Milyen madarakkal találkozhatnak azok, akik ma eljöttek? Nagyon sokan vannak itt olyanok, akik először látogatnak el és érdeklődnek a madarak iránt. Faj összetételben nem egy látványos, ez egy patakmenti erdőtársulás, ahol a gyűrűzést végezzük. Itt általában olyan fajok vannak, amik erdőben, bokros részeken élnek. Gyakorlatilag egy ilyen 10-20 faj között mozog a madárfajok száma, és ezeknek is egy része állandó, tehát például mint a cinegel, fekete rigó, ők visszafogásból is lehet látni, hogy van olyan, amelyik már 3-4-5 alkalommal is éveken keresztül vissza vannak fogva. Mutat-e valamit? A statisztika 13 év alatt azért sok mindent lehet látni. Hát amit tapasztaltunk az elmúlt években, az az, hogy a patak túloldalán volt egy természetes rét. Azt a gazdálkodó az elmúlt években felszántotta, felülvetett egy új fűfajjal, nem biztos, hogy egészen sikeres lett neki, de olyan fajok például, mint a cigánycsók, tövisszúró, gébics, ezek a bolygatás miatt eltűntek a területről. A patak mellől eltűntek a nádi énekesek, tehát cserregő, nádi poszát, a nádirigó. Ezek az elmúlt években nem voltak, amíg a
kezdetekkor azért mindig akadtak hálóba. Tehát tudtuk, hogy ha eljön az a április vége, május, akkor a nádi énekesekből mindig fogunk. Ez akkor valami nagy probléma, nem? Problémát mutatja, hogy ha az ember valahol drasztikusabban beavatkozik a természetbe, akkor ott a természet így reagálja le, hogy egy-egy faj eltűnik. De az is lehet, hogy meg fognak jelenni majd olyan fajok, amik azt a bolygatottat el fogják viselni. Tehát ez kutatás végére ki fog derülni, hogy esetleg lesz-e olyan faj, ami majd megjelenik, és azt mondja, hogy köszönöm szépen, én itt jól érzem magam. Itt Kókán nem ez az egyetlen hely, ahol hálózni szoktak, gyűrűzni szoktak? Így van, hát a civilháznál, az etetőnél gyűrűzünk, télen általában cinegeféléket, magevőket. Ami érdekes dolog az, hogy az itt jelölt cinegékből fogtunk vissza most a télen ott a faluban az etetőnél. Tehát ilyen szempontból jó, hogy látjuk, hogy van egy kis elmozdulás a madaraknak. Nyitnak a civilek felé, megpróbálják bemutatni a madarakat, azt az élővilágot. Mennyire sikeres ez, és valójában mi a céljuk ezzel? Főleg a döntéshozók szempontjából lenne fontos, hogy olyan emberek, akik a természet rendjére hatással vannak, egy nagy beruházást vezényelnek le, vagy nagyobb természet átalakításba vágnak bele, akkor tudják, hogy azzal mi a hátránya a természetnek, hogyha most egy lakóparkot hoz létre, egy regionális hulladó lerakót, vagy egy ipari övezetet kialakít, akkor tudja, hogy ha oda teszem, akkor mekkora pusztítást végzek, vagy keresek olyan helyet, ahol esetleg egy degradálódott terület, vagy egy fölhagyott ipari terület, akkor inkább ott valósítsa meg a beruházást, ne pedig egy zöldmezős beruházást csináljak, ahol a természetet letarolom, és akkor oda tettem a 4 hektáros ökológiai lábnyomomat a területre. Mennyi madarat sikerült, és milyen fajokat begyűjteni? Szerencsére egész jól alakul a fogás, tehát most már itt vagyunk 10 óra magasságában, már 20 fölött van a fogott fajoknak a száma. Örülök neki, mert hallottam olyan híreket, hogy más gyűrűzőhelyen viszont alig voltak madarak, tehát több háló mennyiséggel jóval kevesebb madarat fogtak. Kicsit meg is értem, hogy na, Mediterránumban volt megint egy nagyobb madárpusztítás, lehet, hogy ennek a hatása itt is érződik, de hát szerencsére nem. Tehát azok a fajok, amik Mediterránumban tereltek, azért itt egész jól jönnek, mint például a barátposzát, a fizike. Ezekből azért már fogtunk többet a mai nap, sőt gyűrűset is fogtunk, amit 2 évvel ezelőtt jelöltünk meg. Ön Galgahévízről érkezett ide Kókára. Honnan tudta meg ezt a rendezvényt? Hát az internetről, mint természet szerető ember, odafigyelek az eseményekre, főleg a környékbeli programokra, tehát kifejezetten gratulálok a kókai csapatnak, hogy ezt úgy szerveztenek, hogy nyilvános legyen, így az első között jelentkeztem is. Párommal együtt érkeztünk. Először vannak ezen a rendezvényen, itt Kókán. Mi a tapasztalat? Hát nem csak Kókán, hanem közvetlenül élőben még madárgyűrűzésen nem vettem részt. Egy rendkívül igényes és kíméletes munkának tűnik, mindazon túl, hogy türelmet is igényel. Hát, hogy elnézem ezeket a töréken kis madarakat, én biztos, hogy nem mernék elsőre fogóval hozzányúlni a gyűrűzés során. Tehát minden elismerésem, akik ezt kitartóan művelik, és hát nyilván sokat tesznek ezért az állományért. Kertesházban lakik? Így van, én Galgahévízi születésű vagyok, családi házban lakunk a szüleimmel együtt, hát nálunk is előfordulnak énekes madarak, harkályra ébredünk nagyon sokszor, aki még a villanyoszlopnak is neki megy, és hát mi magunk is próbáljuk időnként meghatározni, illetve megismerni madárhatározó segítségével, ami előfordul a kertünkben, és hát télire az etetőt azért ki is tesszük mi. Ha már etető, akkor kérdezem az odút, odúznak-e? Nem, ez idáig még nem volt rá példa, illetve ugye meg kell tudnom, hogy mi ennek legalábbis lakott területen, belterületen mi a szükségszerűsége az odúzásnak, vagy van egyáltalán szükségszerűsége. Úgy érzem, hogy most kóstolnak bele ebbe, megmérgeződtek-e, megfertőződtek-e a madarak által a mai napon? Hát annyiból nem jelent számunkra újdonságot, hogy természet szerető emberek vagyunk, tehát a természetet azt járjuk, tehát részben bakancsosként, és igyekszünk a környékbeli területeket megismerni. A párom az egyébként tápiószecsői születésű, tehát ezen a területen elég sokat előfordulunk. Tehát úgy az erdőt, mint úgy az élővizeket, úgy, mint a mesterséges vizeket, számunkra ez egy kellemes időtöltés, sőt én azt hiszem, túlzás nélkül, hogy egy emberi kötelességszerű
feladat, hogy megismerjük az élővilágot, a környezetünket, és védjük a magunk módján. Kedves nézőink, műsorunk második részében egy igazi csemegét ismerhetnek meg. Tápiószecsőn az üvegfúvás mesterségébe kóstolhattunk. Végül egy könyvbemutatóról láthatnak összefoglalót, maradjanak velünk!